Szevasztok, skacok! Rég volt ilyen Minecraft videó, és most beraktam néhány realisztikus modot a játékba. Amúgy ez nem rossz. De nézzük már meg, hogy... Na, kezdjük a favágással. Hát úgy látom, hogy ez nem működik. Vagy azért, mert gagyi a mod, vagy mert... Hát szerintem nem működik a modban. Mennyi bot van a földön? Na, szedjük fel. És tök realisztikus a felszedése, meg ahogy fogja a player. Oszta meg, van, hogy még levelek is vannak rajta. Ó, és megjelentem ugye a receptkönyvben egy új hogy hogy tudok craftolni vastag botot a gyenge szarbotokból, vagy hát a sima botokból. Úgyhogy most craftolok. Szóval, ez a sima ilyen craftolási recept. Egy bot, még egy bot, még egy bot, még egy bot, és hoppá! Ez tök jó, a craftolás, nem baj. Meg is van, ez egy vastag bot. Úgyhogy azt írja, hogy szerezzünk még egy botot és füvet. Végre van valami értelme a fűnek a játékban. Tessék, felszedünk még egy botot. És szerzünk füvet. Hát jó. Szereztünk füvet is. És akkor most lekraftolom az új receptet. Meg úgy kell valahogy ide rakok egy vastag botot, amit az előbb craftoltunk. Kell ide egy bot. Kell ide egy fű. És így hát elvileg kész is van. Úgyhogy nézzük. És itt van ez a valami, ez a húsáng, de ez mióta egy húsáng? Na jó, mindegy, ott van rajta a fű, meg ilyesmik. Úgyhogy megpróbálok vele fát vágni, hát ha ezzel már fog menni. Nézzük. Beleszóltál. Jó, szerintem meg is vagyunk, és ott esnek a botok, azt de durva. Jó, hát meg is értek a fák. Megszól. Jó. Itt van. Aztán jó van. Akkor most szerintem... Haló, milyen szép cipőm van már? Jó van. Szóval craftoljunk ezért barkácsasztalt, mert azt is biztos lehet valahogy. Úgyhogy most hát ide jövök, és itt megnyitom újra a inventorimat. Egy ide, ez biztos, hogy így van, mert hát attól még, hogy realisztikus Minecraft. Valahogy így. És akkor... Na, meg is van, mondjuk elég szarul néz ki, de nem baj. Akkor remegyek és lerakom, mert hát abban már azt hiszem van alapreceptkönyv, vagy nem tudom, ez hogy is van. De mondjuk ide. Na szóval, jól néz ki. Jó, most szerintem megnyitom, hogy mi lesz. Ja, hát ez tulajdonképpen nem csinál semmit, csak egy normális crafting table, kimegyek belőle. Jó, majd még fog kelleni fű a kardhoz, mert tudunk craftolni a crafting table már kardot is. Úgyhogy itt van. Nézzük. Tök jók ezek a fák, de na mindegy. Basszus, az egy fő az kevés lesz. Na nem baj, ezt így be lehet helyezni. Jó, akkor kilépek belőle. Na jó, akkor szerzek még egy füvet.
kicsit unalmas Minecraft részek, de nem egy. Na szóval valahogy úgy kell, hogy ide egy fű, ezt átrakjuk ide, mert ez így gagyi. Kell ide egy fa, kell ide még egy fa, és kell ide egy bot. És így elvileg, ez úgy látszik, hogy úgy működik, mint az űrlő a realisztikus Minecraftban. Oszta. Hát ez egy perfect kard. És hát, mint észrevettétek, én bal kézzel játszom. Na jó. Hát nem tudom most mit csináljunk. Szerintem craftoljunk még tárgyakat. És ezt a kardot elrakom. Jaj, egy kicsit laggol a játék, de hol is voltam? Na jó, teljesen mindegy. Most próbálok egy csákányra összegyűjteni dolgokat, mert miért ne? Hát kell bot, ami azért könnyen található dolog. És kell fű. Hol van? Amúgy itt a crafting table mellett pont van fű. Így. És hát akkor úgy kell megcraftolni elvileg, hogy szóval először szokásos módon a füvet behelyezzük, ide kell fű, meg ide kell fű. Aztán kellenek a botok, az ide kell egy, kell 3 fa, 1, 2, hoppá, ez mellé ment, 3. És akkor most, na hát ezzel meg is volnánk, de kicsit érdekesen néz ki, ott van a fű rajta, meg ilyesmik. Na jó, akkor szerintem elmegyek bányászni. Mondjuk, keresünk, itt van a falba egy kis kő. Ó, hoppá. Jó, oké, ennyi elég is lesz. Jó, megvannak, és akkor most mit csináljunk? Oké, basszus, mert megint laggolt. Jó, tehát ez folyamatosan laggol, de ezt megszokjuk. Kell megint bot, és kell megint egy fű. Jó, hát ez egy picikét laggol. Ha megnézzétek az előbb, egy kicsit ez fordult a képernyőn, nem baj. Jó, de megvan a fű, megvan minden. Úgyhogy itt vagyunk a crafting table-nél. Azt de jó árnyékom van így. És ha megnézitek, borzos a hajam. Na, ide egy fű, akkor kell 3 kő, amit szedtünk az előbb, oda a tetejére. Így kell bot, eveg, meg is vagyunk. Jó, ez, hát meg kicsikét túlságosan is hasonlít szerintem a sima csákányra. Úgy látszik, hogy a készítők nem akartak sok időt tölteni a megcsinálásával. De nem baj, most szerintem ezt elrakom. Basszus, egy kicsit olyan, mint hogyha sötétedne, úgyhogy szerintem beásom magam a fűtbe. Hát hol kéne? Itt a crafting table mellett kéne azért, hogyha feljövök, akkor azonnal itt legyen. Szóval... Na jó, ez azt jelenti, hogy ezt sem tudom majd kitörni. Jó. Akkor szerintem ezért craftolok ásót. Ahhoz kell egy darab kő, az még van. Szedek botot. Miért nem szedek soha több botot, mint kéne? Ezt nem tudom, szedek botot, meg biztos kell 2 fű. Még nem néztem a receptet, de biztos kell hozzá egy kő. Mint a normális Minecraftban. Így. És
Megyek és megkraftolom. Oké, akkor úgy kell, hogy ide jön egy fű, ide jön még egy fű, a szokásos 2 darab bot, és ide egy kő. És akkor így lesz. Jó, Ez azért a szokásnál kicsit kisebb, de... What? Jó van, még rá is jönnének. Na jó, akkor ezzel megpróbálom most beásni magamat. Szóval... Hát akkor szevasztok, skacok, következő részben jelentkezek, csak kivárom az éjszakát. Hello!